Jó napot kívánok, sziasztok! Mózes Csongor vagyok, a Johannes K. Juni könyvelés szakos tanára. Ma a szakmák éjszakájáról szeretnénk beszélgetni. Kérlek, lányok, mutatkozzatok be! Rácz Bianca vagyok, 9A osztályos, könyvelést tanulok. Ábrahám Nikolett vagyok, 9A osztályból, én is könyvelést tanulok. Jó, kicsit bátrabban. Azt szeretném kérdezni, hogy a tavalyi év szakmák éjszakája mit hozott nektek, mit jelent ez számotokra? Hát részt vettünk mindketten ezen a foglalkozáson. Szó volt az iskoláról, voltak benne játékok, volt egy Kahoot is. Mivel, hogy online történt, ezért úgy beszéltük, hogy valószínűleg idén sokkal vagányabb lesz, amikor el lehet jönni személyesen is, és valószínűleg jobban megismerhetitek az iskolát. Ahhoz képest, amit ott hallottatok, ahhoz képest mit kaptatok esetleg pluszban vagy mínuszban? Hát mínuszban nem nagyon kaptunk, pluszban pedig a környezet barátságosabb, mint ahogy azt elképzeltük, a tanárok is megértőek, és a diákok is, akik már itt tanultak előttünk. Jó, tehát ezen azt kell értsem, hogy nem volt ilyen gólyaszivatás. Nem. Jó. Miért javasolnátok a nyolcadikosoknak, hogy ebbe az iskolába jöjjenek? Hát én szerintem, én nem ide készültem, de menet közben én nagyon megszerettem. Szeretem ezt a könyvelés szakot, sok újdonságot lehet tanulni, és tényleg érdekes. A többi osztály is, akikkel beszélgetni szoktunk, mindig elmondták, hogy ők is örülnek, hogy ide kerültek, és a tanárok hozzáállása miatt nagyon örülünk, hogy itt lehetünk. Jó, és akkor csak egy utolsó mozzanatként próbáljunk előrevetíteni egy jövőképet. Úgy gondoljátok, hogy ez, amit itt tanultok, az felhasználható lesz majd a jövőben, a munkaerőpiacon, még ha ez elég messze is van, hiszen 9-esek vagytok? Szerintem igen, ez nagyon fontos. A könyvelőkre mindig szükség van, vagy például más szakokra is, amiket itt tanulnak, például turisztikai szempontból is, meg sok más szempontból is. Már most 9-esen tanulunk olyan dolgokat, amiket fel fogunk tudni használni, hogyha vállalkozónk szeretnénk lenni, viszont úgy általános műveltségben is sok olyan dolgot tudtunk meg ez idő alatt, amikről fogalmunk sem volt mostanig. Jó, köszönöm szépen, lányok! Kedves nyolcadikosok, kedves nyolcadikos szülők, nagy szeretettel várunk április 19-én fél 6-tól a Szakmák éjszakája 2024-es kiadását.